A Földnapja alkalmából színes programokat rendeztek az óvodákban és az iskolákban. A Pöttömke óvodában a szülők az udvart szépítették, a kertbarátok pedig fát ültettek és előkészítették a veteményest. A Pöttömke óvodában az udvar szépítésével kezdődött a Földnapi programsorozat. Ez a mai délután a Földnapja megünneplésére történik. A programsorozatunk első állomása, amikor is családi munka délután szerveztünk, mégpedig az udvar szépítésére, illetve kertészkedésre a gyerekekkel, a szülőkkel együtt. De emellett még megjelentek és nagyon sokat segítenek a kertbarátkör tagok, akik szintén itt vannak és segítenek nekünk a veteményes kertünket felújítani, és még önkéntesek is jönnek, akik segítenek nekünk ebben a munkában. A kertbarátkör tagjai pedig a veteményes kertünket fölrotázzák, amiben majd fogunk mi ültetni, mint tavaly is volt már benne veteményünk, amit megkóstolgattunk, és most is úgy szeretnénk. A megtermelt zöldségeket el is fogyasztják az óvodások. Nagyon nagy élvezettel kóstolgatták tavaly is a borsónkat, a sárgarépánkat, a zöldséget, a hagymát, ami mára is sikerült benne, mert azért nem minden maradt meg, és minden csoportnak volt egy kis veteményes ágyácskája, amit ő gondozott, és abból bármikor oda mehettünk, és akkor megkóstolgathattuk belőle a répát, a borsót, hagymát, de volt benne virág is. A vidéki embernek majdnem kötelező a gazdálkodás, nem? Igen. És gyerekkorban jó ezt elkezdeni. Így igaz, és pontosan ez a célunk, hogy megismerkedjenek a gyerekek, mert azért nagyon sok gyermek lakik panelban, és így nem ismeri és tudja a kertészkedésnek a csinyát-binyát, és ez volt a célunk, és nagy örömmel jöttek kerebjézni, kapálni és kertészkedni velünk. A Kertbarát Egyesület második alkalommal segített a veteményes kert szakszerű előkészítésében és a faültetésben. 2011. január 1-ével kötöttünk egy megállapodást a vezetőóvónővel és az alapítvánnyal, a Pöttömke alapítvánnyal, és hát egy mintakertet hoztunk létre. Ez a 6 csoport részére szól, és nagyon-nagyon örülnek neki, hiszen láthatjuk, hogy mennyire rendben van itt a mintakert és környéke. Most mivel segítik az óvoda munkáját? Hát a mai napon ismételten a mintakertnek a felrotálása történik, a kialakítása a 6 csoport részére, és utána pedig az almafáknak a helyének a kivétele úgynevezett fúróval történik meg. Ezek ilyen őshonos almafák, a Bükki Nemzeti Parktól kaptuk, és hát nagyon-nagyon örült neki az óvoda vezetése, és gondolom, hogy majd a gyerekek is nagyon fognak örülni nekik. Az utolsó napra, a 22-én a Földnapi alkalmából még hagytunk egyet, az egy ilyen földlabdás, és akkor közösen a gyerekekkel együtt fogjuk elhelyezni ezt az almafát. És természetesen az ott settenkedők részére egy kertbarátköri emblémát adunk a gyerekeknek. Hány almafát ültetnek ma? A mai napon 5 lesz elültetve, és a 6. pedig majd 22-én. Nagyon szép lett az udvarunk, gyönyörű, virágos, most már csak az a dolgunk, hogy óvjuk és védjük. Hát folytatódik a mai nappal, április 22 a Földnapja, ez világszerte megünneplik.